Nézzük akkor, hogy milyen lett. Ilyen az állaga. Ekkorák lettek benne a tészták. Nézzük. Perfetto. Nagyon finom. Hello, hello! Üdvözöllek a csatornámon, örülök, hogy itt vagy. Paradicsomlevest fogok készíteni, amihez már előkészítettem a húszávalókat, hagyma, liszt, cukor és só, lehet, hogy még majd egy kicsivel több hagyma, azt csak oda készítettem, olívaolaj, bazsalikom, bors, és legbelül pedig van a paradicsom püré, paradicsom püré szerintem. És akkor nézzük is a folyamatot. Beleöntöm az olívaolajat. Most már felhevült az olaj, jöhet bele a liszt. A lisztet én szeretem megpirítani, akkor nem lesz csomós, legalábbis nem annyira csomós. Jöhet hozzá a hagyma. Egy picit futatom meg. És jöhet hozzá a paradicsom. Paradicsommal is egy kicsit meg kell futtatni, mert a paradicsomnak az a lényege, hogy egy kicsit a savasságát elvegye. Ez a főkezelés. És felöntöm vízzel, 1 liter vízzel. Akkor felforrt a levesünk, és belerakom a cukrot és a sót. A cukor az azért kell, mert nagyon savanyú ez a paradicsompüré, és hát a só meg hát evidens. És hát belerakom a borsot is. Még ezt a fél hagymát csak így beledobom, ezt nem darabolom, csak így beledobom, hogy a hagymás íz az még kicsit érvényesüljön. És főzzök egy 15-20 percig. Paradicsomlevesbe bele szoktam főzni a tésztát. Az ilyen esetben cappelletti, ez tészta. És akkor hát annak megfelelően, hogyha túl sok vizet fog felszívni a tészta, akkor még fogok hozzáönteni vizet. De hát majd ezt mutatom. De szerintem már most belerakom a bazsalikomat is, hogy hadd följön, legyen együtt az íze. És akkor mihelyt megfőtt a tészta, akkor tulajdonképpen kész van a leves. Paradicsomleves, ez nagyon illik a lestján. Teszek bele egy kicsit, így. Már majdnem kész. A tésztának még főnie kell pár percig. A félhagymát, amit beleloptam, ezt ki is lehet dobni, de én például szeretem megenni külön a főhagymát. Úgyhogy mindenki most csinálja be, amit jól lát. Előre kiszedem egy kicsit a tésztát, amennyit így gondolok, és akkor kap hozzá még egy kis tányér karimájáig, szépen,
És én mivel szeretem hozzá a petrezselymet is, ezért szórok rá egy kis petrezselymet, sajnos nem friss, de a szárított is tökéletesen megteszi. Köszönöm a figyelmet. Nézzük akkor, hogy milyen lett. Ilyen az állaga. Mekkorák lettek benne a tészták. Nézzük. Perfetto. Nagyon finom.